Mondjuk meddig menjen az X. Legyen valami intervalluma alapban. Legyen nagy 3, 2, mínusz 2. Akkor kisebb egyenlő, mint 2. X kisebb egyenlő, mint 2. De mellé indul a kisebb egyenlő, mint 2. Balra mellé. Jó? Akkor mit cserélünk ki? Nem férjem több adatot. Ja? Y-os szoktuk írni. A GX helyben Y. A GX helyben Y. Ugyan 3 mínusz. X plusz 2. Ugyan szíve csak az Y. Jó? Ez a függvény, két függvény. Az inverze. Ezt nem mondtuk, hogy ott csináljuk. Itt két kamera is lesz. Ez a vallási. Itt van valami más. Na, mit ez aki vallási, mert azt fognak jelenteni. Ez dal. Látom? Nem, most akkor az Y-t kellene kifejezni ebből. Okos nagy szív, vagy okos nagy lány. Gyere! Lágy, gyere! Lári, nem kérdeztelek, gyere! Hányat le kell mondani? Nagyon okos lesz. Jó, Tényleg az előbb mobilba gyűjtik a csapda. Ilyenkor mínusz, nézzük, Y plusz 2 van abban jobb oldalon. Milyen lépés jönne most? A négyzetrendelés jönne, és mi például megcsinálni, így. Igen? Hogy? Vagy beszólni mínusz egyen, hogy a gyökerőt, igen, szólni mínusz egyen, nem, Vinte, nagyon jó. Igen, még az emelni. Nem is látszik innen a fekete. Egész jó baloldalt is emelni. Nekem eltakarja az egyik a fejével. Igen. Most látjuk. Igen. Tökéletes. Azt hadd mondjam még, hogy a mínusz x plusz 3. X mínusz 3 egymás ellentétét akartam mondani. Úgy is lehet mínusz 3 mínusz x, az egy fokkal jobb. Jó? De 3 mínusz x és az x mínusz 3, ez ugyanaz. Az x mínusz 3, az a 3 mínusz x-nek az ellentétje. Ha négyzetre van emelve, akkor teljesen mindegy, hogy egy szám, vagy a négyzetét vesz, vagy az ellentetjének a négyzetét vesszük, tehát egy kifejezésnek, ellentetjének, a négyzete ugyanaz lesz. 3-nak és mínusz 3-nak a négyzete ugyanaz. Akkor lehet azt írni nyugodtan, jobb nekünk a természetiség egyébként is, és mínusz 3 a négyzete, mínusz 2. Jó? Kérem szépen,
mind a kettőt átvázolom, jó? Várjának, világos. Én megyek majd közben, hogy kamerátom a Na, dolgozunk, jó? Ja. Ráher.